Sziasztok srácok, én Leckó vagyok, mesélni a Riplecika, és ebben a mai videóban pedig azt fogom megmutatni, hogy hogyan szerez meg a Sarah képességet, vagy épp a Curse-t, ahogy szeretem mondani, és le fogom győzni. Na, először is tartok nektek egy showcase-t, ami... Itt a mikrofon az nem mindig jó, szóval tartok nektek egy showcase-t, nem tudom, hogy jó-e. Hogy milyenek a Sarah képességei, hogyha esetleg meg szeretnek szerezni, akkor ez egy jó kis oktató videó. Na, az első képességének van kapásból 2 verziója, amit megmutatom, ez a Onslaught, nem tudom, hogy jól ejtem ki. Na, amíg újra tölt, addig éppen akkor a Lethallandot megmutatom, egy ilyen jobban bekéne, hogy dolog, aztán van még itt a jobban bekéne, egy ilyen skillvésű támadás. Ugye van a Vladimiri, azt én ilyen körbe ajánlom, hogy körbe csináljátok meg. És meg is mutatom az egészet. Az ugrásból változatát, ami a Feral Takedown. És itt van még a hogy hívják, ugye a fight, amit igazából time-olni kell. És igen, most szerintem töltök egy kis szépen még itt a Sarah harcot, hogy ti hogy mondják, hogy én szerintem tudom ejteni, de ez egyébként Curse, de egyébként ilyen jumpshot-ának, hogy hívják be szótárba, vagy nem tudom, hogy mondjam, itt ugye a Curse. Ja, van a teppesek végzése, ami hogy hívják, ami a Lethallandnak ugye van egy kivégzése. Na aztán, hogyha betelik az, hogy hívják, na annak 2 fajtája van most, mert újtották. Van a sima animáció, a Sarah-nál mutatom. Van a sima animáció, itt van már egy halál utáni animáció, amikor visszatérsz. De nagyon kevés HP van. Persze már tudjuk gondolni, minden. Francba. Régen és van Wall-kombó is. Tehát még ilyen Telegram játék, majd fogok tartani egy kis bemutatót is róla. És mindenféle jóság. Például most, hogyha mondhatnám a Vladimirinek, vagy valamelyik másik támad, nincs kivégzése, ugyanis nem tudom, valami nem csináltak. És is azért, hogy csak összeesik, és nem történik sem. Esküzés marha jó. Mindenféle. Végső, hogyha én azért beszélek meg, hogy ilyen fáradtan beszélek, bocsi, csak most lett mindenfélének. Amúgy voltak az iskola, és az iskolás, voltak az iskola, minden rendben volt, minden faszol volt. És ilyetem már megkommunintem, milyen voltak. Vagy, hogyha betegek voltatok, akkor ilyen volt otthon, igazából. Illetve megmutatom, lehet, hogy nem a Sarah-val fogom megvenni, hanem a másik karakter. De jobban ajánlok, hogy azon jöjjön egy Sarah, mivel hogy az sokkal jobb Awakening per szuperje van. Én Awakeningnek vagy szupernek szoktam hívni, általában a szuper. De ez amúgy Awakening itt a szótárban. Ez az Unhinged szuper. Aki itt van itt a másik karakter, ővele jobban, szerintem jobban lehet megölni Sarah, szóval sokkal több damage-et
ad, mint a Szarának az alapkarak, a Szarának a szperje. Tehát, hogy akkor meg is mutatom, hogy az Uninja Spell. Amúgy Accelerator ki, hogy hívja, ugye, ez rendesen van, például én is a kölcsönös Szarának ejteni, ugye a Szará. Tehát nagyon sok damage-et tud adni, például én megmutatom a 100-as boton, egy támadásra levitte 87-re szállta, szóval ez nagyon-nagyon sok damage különbség, például ő nem tud egy képessége 40 damage-et lelőni, mint a Szará, viszont sokkal hatékonyabb például az Awakening-je. Meg én ott amúgy sokkal jobban szerettem, csak olyan nagyon Szarát szoktam használni, és olyan gondolom, hogy első videónak ez nem lenne rossz. Ja, lövök közben egy index képet is. Megtettem. Úgy. Na. Akkor most ezzel van töltve. Nem kell, hogy nagyon voltam. Meg sokkal jobban lehet megszerelni az Awakening-ét is amúgy a karakternek, mivel hogy sokkal, nem tudom, vannak eltérések. Én például Godzót is ajánlom, például ezt a Sorcerert is nagyon ajánlom, vele is nagyon jól lehet Szarát ölni, csak azán nincs ezben szerintem sokkal hatékonyabb Awakening terén, de sokkal jobban lehet őt meg Szarát mesélteni, de inkább a second phase-re Godzót ajánlom. Tehát a first phase-ig 800 az Unhinged-be, hogyha megvan az Awakening, akkor jobban ajánlom az Unhinged Spert, viszont Godzsóval sokkal jobban ki lesz a támadásokból. Ja, ennek annyi megölő animációja van, hogy zihajt, szóval, hogy... Ja. Szóval ez viszonylag hamar kihasználni, szerintem én vagy a Szarával fogom, vagy a Kivával fogom megölni, vagy pedig vagy az Unhinged Sperre, vagy a Sorcererre, vagy Szarával fogom megölni. Szóval, nehogy meglássuk a kommentekből, hogy Szarával szerintem sokkal könnyebb lett volna megölni. Nem, mert az Awakening istől is függ, hogy mennyi damage-et tud. Ja, az plusz egy rásegítés szerintem, az azért szokott néha... Nande? Konnamon ka? Azért szokott néha damage-et adni az Awakening, hogy jobban meg lehessen ölni. Szerintem legalábbis. Tehát mindjárt mutatom, ahogy hívjáknak a Awakening-ét. A Unhinged-nek az Awakening-ét, most Szarának mutatom, hogy azt hiszem, addig begyűjtöm. Ezt volna Szarán. Most egyik lesz majd a baromnak vágás, hogy várok, de szerintem addig én botokat fogok ölni, hogy max feljön az egyik haveromat, hogy halló, gyere már meg Szarát megölni, de szerintem egyik sincs lent, hogy GG. És mindenféle. Ja, igazából nem, amúgy Szarát azt szerintem vagy az Unhinged-ben, vagy mondom az izével, a Sorcererrel, vagy Godzsóval, ki hogy hívja, igazából mindig attól függve. Hiába mondom én azt, hogy Unhinged volt, hogy sokan azt mondom, hogy nem is Unhinged van, hanem Accelerator. Ja, akkor meg azt. Nande? Konnamon ka?
És én ezt direkt nem fogom kivágni, ne azt mondjátok, hogy egyik pillanatban van szuper, egyik pillanatban meg nincs. Tehát itt még nem tudom, hogyan szerzem meg ezt fel. A awakeninget, így a sortárban, ugye így használjuk. De ezt mindenféle. Megmondjátok, hogy itt is tetszik karakter, vagy esetleg éljek a személyes edzőtök, mert amúgy nagyon jó ők ebben a játékban, tehát hogy megláthatják, hogy 82 villám van, ezért nem mondanám magam, hogy kezdő szinten, tehát azért erős karaktereket is néha használok, hogy szerintem azért már erős karaktereket hiszem, de szerintem azért kell lenni a tudásom az emberi. Például végül én nem szoktam, tehát én nem az a fajta vagyok, azért néhány védekezik, hanem hogy mindig támad, mert sokszor az a halálom okod, de erről nem beszélünk. Nande? Konna mon ka. Ja, meg a Gojo-t nem mutattam. Gojo. Gojo-nak is van egy támadás, ami a space, vagy ugrás gomba és segítségével tud átalakulni. Ez a Reckless kick és a Reckless beatdown. Na, a Reckless kick az hogy hívják, az tudja, milyen nagyon sok, ennek úgy tudtak ugye a sound effektét, a lépsz full, amivel el is olyan rungni, illetve tehát így is tudod húzni magadnak, van a sweep, ami egyébként a dodge, ami egyébként a védőknél nagyon jó, mivel ezt nem lehet kivédeni, tehát hogyha ez a támadás benyomja valaki, ezt nem tudod kivédeni, mert sok noob azt hiszi, hogy ja, ezt a képességet ezt ki tudják védeni, ezt nem fogom használni, ha valaki védekezik. Nem, ezt nem tudják tudni. Nem hiszem tudják tudni, tehát mindjárt mutatom azt a boton. Látod, véd, elő vagyok. Látod, nem tudja kivédeni. Mert ugye a láb... Ez nem fogom fogalni, tehát a lábát így kiizéli. A kezed ilyen helyéről. Amúgy van neki is openból. Aztán Reckless kick, aztán ez ilyen... Hát ez nem néz ki olyan menőn, de legalább egy erős képesség. Aztán valaki leírja a kommentbe, hát ezt hogyan csinálod? Ez magától benyomódik. Már csak azért is fogjuk kívánni a karakternek a képességet, ami megvan. Ez ugye a Greatest Physique, az izéből. Nem teszem most az animének a neve. Ja, neki van egy ilyen képesség, hogy Self-Defense Rush. Van a szót a punch, már nem érek egy Hold Space to Activate. Nem, itt ugrásba aktiváljuk, bocsánat. Ez egyébként nem rossz képesség, én nem ezt a fajtát szoktam használni, tehát én ezért használom. Hogy hívják ott a Anti-Asper Dropkicket. Ez szerintem sokkal jobb, illetve van your true, ami benyomom, és akkor így cancel egy támadás, ezt nem tudom mi az értelme. Itt tudom kérdezni, hogy önök mi az értelme, nem tudom én se. Ja. Ez az elményt lesz per, ennek sem tudom majd a Z-t, tehát ja, és itt is kellett amúgy, nem tudom mi értelmet érom meg. A self-defense rendszer. Hey, Bob! We're waiting for you. Elimination-je. Na,
Get the job done. Nem tudom, miért nem aki jött be. Na, Szólt a punch. This is one of Reigen's special attacks, where he punches the enemy with his fist covered in table salt. Bring it! Igen, ez egy ide. Ellövi nagyon messzire. Elsebezem. Mindegy. Jó, igen. Ez ilyen... Hogy hívják, ez ilyen mob kivégzése. Nem tudom, hogy illedelmes YouTube-on kivégzések hívni, vagy Kill Animation. Nem tudom. Vagyok tisztában a YouTube szabályának. És ennek ugyan nincs kivégzése. Na. Ja, igen. Sorcery Garage! Whoa! This is one of Reigen's special moves. Na, de átadtuk az Unusual Spell-re, mert Great, ez fizika nem szeretem annyira. Megtanultam, hogy miért ezt kérdezzétek. De, ja. De miért arra? Más irányba több a faj. This is one of Breakdance special moves. Igen, és ezt hülye dodgyolni. Én nem szeretem az üzéseket. Nem, ezt már nem tudok kivédeni, hülye gyerek. Ilyen gyorsan van az szara. Na, mindegy, akkor most nem tudom, hogy hogyan szerezzétek meg szarát, mert ugye nekem már megvan, viszont nem tudom, hogy hogyan szerezzétek meg ti is szarát egyszerűen, viszonylag gyorsan, de azért nem tudom. Tehát jöttök ide Unusual, vagy éppen amit használtok, azt, hogyha van olyan vékenyítek, akkor csak itt begyomjátok. Látjátok, hogy ez mennyire sebezte. Ja, aztán látjátok, hogy mennyire sokat vele sebezni. Végül olyan képesség, amit csak egyszer tudsz legalább használni. Na, most mi vagyok én szar? Ez a kb. 150 is neki. Egy izével. Ilyen sokat tudott damage-elni. Ja. You're in for a treat now. Azt hiszem, hogy ilyenkor újra többünk, hogy tényleg képesség. Erre számítottam volna.
Bro! Looks like I'm the strongest Esper now. Ez 20 perc jár a videó. Ja, azt nem tervezek többet, mert igazából nem nagyon tervezek egy órás videót, mert van egy másik csatornám is, az R3 Trio, mint a Milán Gameplay-jel, és egy másik haverommal videózok igazából, csak tervezem egy saját csatornát is, hogy ne Twitch-en streameljek, hanem mondjuk YouTube-on is elkezdek videókat egyedül gyártani, és akkor veszek fel videót, amikor akarok, akkor amit teszem. Nem, szercsöszöm. Looks like I'm the strongest Esper now. Nem, ezért annyi is respekteznek neki, ezzel fogom befejezni. De látod, már is 500 HP-m van, és csak egy awakeninget hozhatok be. Egyedül. Szóval, hogy bruh. Ennyire sokat sebez egy awakening. Ugye Uninjazben awakening sebez több mint 100-at. Tehát 777-ről indult, és lement 560-ra. Nem fáradt volt ez azért. Mi van? Bro! Looks like I'm the strongest Esper now. De 2 awakening fog kelleni. És elcseszem. Elcseszem is kulakál. Bro. Ez is hogyan talál el? Looks like I'm the strongest Esper now. Jó, ezzel nekem nem tudom remót. És igazából a szar az boss dropból jön, ami kb. Olyan, ha első leszel, tehát hogy egyedül meg, akkor csak 33%-a megkapod, és én se elsőre kaptam, hanem másodjára, szóval ja, ez ilyen nagyon gambling per, ilyen nagyon gambling-szerű. Hát összemiszlek el.
Jó, ezeket a full kombó. És valami nagyon toljuk. Nagyon tolom most. Elmentem projekt. Looks like I'm the strongest Esper now. Azért, hogy mindjárt second phase-es lesz, és akkor nagyon erős. Ja, aztán ugye az első phase van, és van a second phase, amikor teljesen lesznek másik támadásai, például van egy olyan, ami csak ilyen nagyon... Ha ilyen 4-3-an vagytok már, akkor aktiválódik, ami olyan, mint a rezet, a Szarasz ultiában, amit mindjárt fogok megmutatni. Ez milyen. De bro, ez hogyan? I'll turn you all to dust. Persze. Nyilván ezt a támadást nem csak egy századik volt, ezt cseszem el. Looks like I'm the strongest Esper now. Jó, bocsó. Godzóra váltunk. Száz perc. Nem akarok egy órás videókra. Ha egy órás lesz, hogy nem tudom, akkor biztos, hogy nem fogom megvenni, ez baromi sok idő és nagyon... Ana bölme. Ne, de miért? De rossz használtam Gozsót. For someone titled the strongest, you're pretty weak. Én már rég játszottam Jamshodan, szóval egy kicsit rozsdás, ezt nézzétek el nekem. Hosszú idők jó volt, jó, ugye most az iskola mindenféle szár miatt. Na most kellett volna kiszedni. A francba. Rohagy meg! Nem. Titled the strongest, you're pretty weak. Utálom a nevetést a szerának. De ezt hogyan találj el? Ez ami... Boom!
Aha. Nem akartam. Try harder. Someone's Godzilla fighting volt the a kérem. strongest. You're pretty weak. Harminc perc. De bro! Eldodge-oltam! De érted? Letálva mondjába kidodge-oltam, és úgy. Meg kétszer gyorsabb. De gyorsabb, mint az átlagos For ember. someone titled the strongest, you're pretty weak. Szara versus Szara. Nem. Igazsa. Nem. Nem must say that, but no need to say that. De érted? Akkor most várgasszam, én azért. How many times have you died already? A búrok töltőzők a szuperán, vagy az képességem. Jó, ezt szerintem fel tudom használni. Na, gyere Szara! Persze... Bezzegő ezzel elkap, tehát így... Annyira igazságtalan. Have you died already? Egy kozsó. Nem.
Olyan, egy igazi gamer vagy. Na, hogyha neked döntszali, hogyha neked kell neked támadás, pöcsög. You're in for a treat now. Is someone touched the De bro, ez így lehetetlen! Jó. De bro! De bro! Someone titled the Nem hiszem. De bro, mások simán átugálják a letáványodot. De bro! De nézd meg! Ilyen messziről lehetetlen kifektetni. For someone titled the strongest, you're pretty weak. Próba cseresznye. Ez nagyon jó, ez spawn. Nem működtem. Nem tudom, hogy mit kezdve. Someone titled the strongest, you're pretty weak.
De bro! Ez így lehetetlen! Is someone titled the strongest? You're pretty weak. Hát ez így lehetetlen, de ez így nagyon nem igazság, ez tényleg így, ez így lehetetlen. Is someone titled the strongest? De amúgy néha, You're amikor pretty így weak. begyújja ezt a ilyen körkörös támadás, amikor így össze-vissza vág és így nevet, akkor ajánlatos inkább dodge-olni nagyjából, de néha nem mindig jön be. De van, amikor igen. Már tényleg nem kell sok. Már borzasztóan kell ütkötni. Hogyha csak begyűjtöm a Godzónak az ételingét is megvan. Persze, hogy ilyen Titled the ez egy strongest? képességem. You're pretty weak. Jó. Someone titled the strongest? You're pretty weak. Na. Aztán meg lehet állítani. Aztán meg lehet egy szól részod egyben van. Aztán meg lehet állítani meg transzba. Mindegy, gyorsan intézzük ezt a rát. Jó, GG, ezt megvan.
így lehet megszerzni a szarát. Gondolom, hogy a botokat megölnek. Moloplopokat olyan amit bőzőle. Jó, holoplopot. 変更カラスと称名勝利の狭間紫 Holoplopot. Na, igen. Na. Na, köszi szépen, hogy megnéztétek ezt a videót, ez volt volna az első videóm, Eri Plecko volt, jó, sziasztok!